A 37. Zsoltár, Dávidé. Ne akarj versengeni a gonosztevőkkel, és ne irigyeld a hamisságot cselekvőket, mert mint a széna hamar elszáradnak, és mint a viruló fű elhervadnak. Reménykedj az Úrban, és tedd a jót, és lakni fogsz a földön, és élni fogsz a hitben. Gyönyörködj az Úrban, és megadja neked szíved kéréseit. Bízd az Úrra utadat, és reménykedjél benne, és ő cselekedni fog. És fölkelti, mint a fényt, a te igazságosságodat, és ítéletedet, mint a verőfényes delet. Nyugodj meg az Úrban, és várjad őt. Ne akarj versengeni az útján sikeressel, az emberrel, aki álnokságot forgat magában. Hagyj föl a haraggal, és hagyd el a dühöt, ne versengjél, mert az rosszra fordít. Mert akik rosszat forralnak, azokat kiirtják, akik pedig az Urat várják, örökölni fogják a földet. És még egy kis idő, és nem lesz többé a bűnös, keresed a helyét, és nem fogod találni. A szelidek pedig örökölni fogják a földet, és gyönyörködni fognak a béke sokaságában. Leselkedik a bűnös az igazra, és fogait csikorgatja fölötte. Az Úr azonban kineveti őt, mert előre látja, hogy eljön az ő napja. A bűnösök kivonták a kardot, megfeszítették íjukat, hogy letaszítsák a szegényt és a szükölködőt, és legyilkolják az úton egyenesen járókat. A kardjukat tulajdon szívükbe fog hatolni, és íjukat össze fogják törni. Jobb az igaznak a kevés, mint a bűnösök nagy gazdagsága, mert a bűnösök karját el fogják törni, de megszilárdítja az igazakat az Úr. Ismeri az Úr a szeplőtelenek napjait, és örökségük örökkévaló lesz. Nem fognak megszégyenülni a rossz időben, és az éhínség napjaiban jól fognak lakni. Mert a bűnösök elpusztulnak, az Úrnak ellenségei pedig elhervadnak, mint a mező ékessége, szétfoszlanak, mint a füst. Kölcsönt vesz a bűnös, és nem adja meg, az igaz pedig könyörül és kölcsönöz. Mert az ő áldottai örökölni fogják a földet, átkozottait pedig ki fogják írtani. Az Úr erősíti meg az ember lépteit, és az ő útját akarja. Ha elesik, nem töri össze magát, mert az Úr támogatja a karját. Fiatalabb voltam, és megöregedtem, és nem láttam elhagyatott igazat, sem kenyeret kolduló ivadékát. Egész nap könyörül és kölcsönöz, és az ő ivadéka áldott lesz. Térj el a rossztól, és tedd a jót, és lakni fogsz mindörökké, mert az Úr szereti az ítéletet, és nem fogja elhagyni az ő szentjeit. A gonoszok örökre elvesznek, és az istentelenek ivadékát ki fogják írtani. Az igazak pedig örökölni fogják a földet, és lakni fognak rajta örökkön örökké. Az igaznak szája bölcsességről elmélkedik, és az ő nyelve ítéletet mond. Istenének törvénye van a szívében, és nem botladoznak az ő lépései. Megfigyeli a bűnös az igazat, és keresi, hogy megölje őt. Az Úr azonban nem hagyja őt a kezei között, és nem ítéli el, amikor ítél. Várjad az Urat, és őrizd az ő útját, és fölmagasztal téged, hogy örökségül kapjad a földet,
amikor kiirtják a gonoszokat, meg fogod látni. Láttam fölmagasztalt istentelent, fölemelkedett, mint egy viruló cédrus, és átmentem, és íme nem volt többé, kerestem, és nem találtam meg. Tartsd meg az ártatlanságot, és lássad a méltányosságot, mert van jövője a békés embernek. A bűnösök pedig elvesznek mind, az istentelenek utódait ki fogják írtani. Az igazak menekülése az Úrtól való, és oltalmazójuk a szorongatás idején. És megsegíti őket az Úr, és megszabadítja, és kiragadja őket a bűnösök közül, és megmenti őket, mert ő benne reméltek. A 38. zsoltár, Dávidé. Uram, ne dühödben vádolj engem, és ne haragodban fenyíts meg engem, mert a nyilaid belén furódtak, és rám nehezedett a kezed. Nincs épség a testemben méltatlankodásod miatt, nincs béke a csontjaimban a bűneim miatt. Mert a gonoszságaim a fejemre nőttek, és mint súlyos teher rám nehezednek nagyon. Lüktetnek és elmérgesednek kéklő sebeim az én ostobaságom miatt. Meghajlottam és meggörnyedtem nagyon, szomorúan járok, kelek egész nap. Mert ágyékom telve van gyulladással, és nincs egészsége a testemnek. Bajban vagyok, és megalázódtam nagyon, és jajgattam szívem fájdalmában. Uram, előtted van minden vágyam, és jajgatásom nincs rejtve előled. Vergődött a szívem, elhagyott az erőm és a szemem fénye, és már nincs velem. Barátaim és ismerőseim a bajomtól távol megálltak, a rokonaim is megálltak a távolban. És hurkot vetettek elém, akik életemet keresték, és akik rosszat akartak nekem, csapdákról beszéltek, és egész nap álnokságon törték a fejüket. Én pedig, mint a süket, nem hallottam, és mint a száját meg nem nyitó néma. És olyan lettem, mint a nem halló ember, és akinek nincs védekezés a szájában. Mert benned reméltem, Uram, te meghallgatsz, én Uram Istenem. Mert mondtam, ne örvendjenek fölöttem, ha megbotlik a lábam, nagyokat ne szóljanak. Mert esendő vagyok én, és fájdalmam mindig a szemem előtt van. Mert hirdetem a gonoszságomat, és aggódom a vétkem miatt. Ellenségeim pedig élnek és erősek, megszaporodtak, akik gonoszul gyűlölnek engem. Rosszal fizetvén a jóért rágalmaztak engem, mert én a jót követtem. Ne hagyj el engem, Uram, én Istenem, ne távozz el tőlem. Siess segítségemre, Uram, én szabadításom. A 39. zsoltár, Dávidé. Mondtam, megőrzöm az én utaimat, hogy ne vétkezzem a nyelvemmel. Őrséget állítok a szám elé, amíg a bűnös szemben áll velem. Hallgatva elnémultam, és szótlan voltam minden jó nélkül, és a fájdalmam kiújult. Fölhevült bennem az én szívem, és elmélkedésemben föllobbant a tűz. És megszólalt az én nyelvem, tudasd velem, Uram, az én végemet, és hogy mennyi az én napjaim száma, hogy tudjam, mi rövid az életem. Íme, néhány tenyérnyire alkottad napjaimat, és életem tere előtted, mint a semmi. Ugyanis minden ember merő hiába valóság. Mert mint a képmás,
elmúlik az ember, ugyanis hiába valóság, és elmozdítják. Kincseket gyűjt, és nem tudja, ki fogja azokat összeszedni. És most mit várhatok, Uram? A reménységem nálad van. Minden gonoszságomból ragadj ki engem, az oktalannak gyalázatra ne adj át engem. Elnémultam, és nem nyitom meg a számat, mert te cselekedted mindezt. Vedd el rólam csapásaidat, kezed ütésétől elerőtlenedtem. A gonoszság miatt dorgálva megfenyítetted az embert, szétfoszlattad, mint a moly kívánságait, ugyanis hiába valóság minden ember. Hallgass meg imádságomat, Uram, és a kiáltásomat vedd füledbe. A könnyeimre ne légy süket, mert jövevény vagyok én nálad, zarándok, mint minden atyáim. Fordulj el tőlem egy kissé, hogy megpihenjek, mielőtt elmegyek, és nem leszek többé. A 40. zsoltár, Dávidé. Várva vártam az Urat, és figyelt rám, és meghallgatta kiáltásomat, és kihozott engem a nyomorúság verméből és az undokság sarából, és kősziklára állította a lábamat, és megszilárdította lépéseimet, és új éneket adott a számba, éneket a mi Istenünknek. Látni fogják sokan, és félni fognak, és remélni fognak az Úrban. Boldog férfi, aki az Urat tette reménységévé, és nem volt tekintettel a gőgösökre és a hazugságra hajlókra. Megsokasítottad, Uram Istenem, a te csodáidat, és a gondolataidat a javunkra, nincs, aki hozzád hasonló volna. Ha hirdetni vagy elmondani akarnám, sokaságukat meg nem számlálhatnám. Áldozatot és fölajánlást nem akartál, a fülemet azonban átfúrtad számomra. Egészen elégő és bűnért való áldozatot nem követeltél, akkor mondtam, íme eljövök. A könyvtekercsben rólam írva áll, megtenni a te akaratodat én, Istenem, akartam, és a te törvényed az én szívemnek bensejében. És meghirdettem a te igazságosságodat a nagy gyülekezetben, íme ajkamat nem kimélem, Uram, te tudod. Igazságosságodat nem rejtettem el a szívemben, igazságodat és szabadításodat elmondtam. Nem rejtettem el irgalmasságodat és igazságodat a nagy gyülekezet elől. Te pedig, Uram, ne tartsd vissza irgalmasságodat tőlem. Irgalmasságod és igazságod mindenkor fogadjon el engem. Mert körülvettek engem a bajok, melyeknek nincsen száma. Megragadtak engem a gonoszságaim, és nem tudok látni tőlük. Számosabbak fejem hajszálainál, és az én szívem elhagyott engem. Legyen tetszésedre, Uram, hogy kiragadj engem. Uram, siess segítségemre. És szégyenüljenek meg, és forduljanak vissza, akik keresik a lelkemet, hogy elvegyék. Hátráljanak meg, és piruljanak, akik rosszat akarnak nekem. Ámuljanak el megszégyenülésük miatt, akik mondják nekem, úgy kell neki, úgy kell. Újjongjanak, és örvendjenek benned mind, akik keresnek téged, és mondják mindenkor, magasztaltassék az Úr, akik szeretik a te szabadításodat. Én pedig szükölködő vagyok és szegény, az Úr gondoskodott rólam. Oltalmazom és szabadítom te vagy,
Istenem, ne késlekedjél! A 8. fejezet. Vajon nem kiállt-e a bölcsesség, és az okosság nem hallatja-e hangját? A magas csúcsokon, az út fölött ösvények közepén állva, a kapuknál, a város bejáratánál, még a piacokon is kiáltva hirdeti: ó férfiak, hozzátok kiáltok, és szavam az emberek fiaihoz szól. Értsétek meg, kicsinyek az ügyességet, és ti oktalanok, figyeljetek rám. Hallgassatok meg, mert nagy dolgokról fogok beszélni, és megnyílnak ajkaim, hogy helyesen szóljanak. Igazságot forgat magában a torkom, és ajkaim utálatosnak mondják a gonoszt. Igazak számnak összes beszédei, nincs köztük se hamis, se álnok. Mind egyenesek az értelmesek számára, és méltányosak azoknak, akik megtalálják a tudást. Vegyétek az én tanításomat, és ne a pénzt, a tanítást inkább, mint a finom aranyat. A bölcsesség ugyanis jobb a drága köveknél, és semmi kívánatos nem hasonlítható hozzá. Én, a bölcsesség, együtt lakom az okossággal, és megtalálom a kigondolás művészetét. Az Úr félelme gyűlölni a rosszat. Az erőszakosságot és a gőgöt és a gonosz utat és a kétnyelvű szájat utálom. Enyém a tanács és az okosság, enyém az okosság, enyém az erősség. Általam uralkodnak a királyok, és döntenek igazságosan a fejedelmek. Általam kormányoznak a vezérek, és döntenek igazságosan a hatalmasok. Én az engem szeretőket szeretem, és akik reggel hozzám ébrednek, megtalálnak engem. Velem van a gazdagság és a dicsőség, a büszke bőség és az igazságosság. Mert az én gyümölcsöm jobb az aranynál és a színaranynál, és a termésem a választott ezüstnél. Az igazságosság utain járok, az ítélet ösvényeinek közepén, hogy gazdaggá tegyem az engem szeretőket, és megtöltsem az ő kincstáraikat. Az Úr birtokolt engem utainak kezdetén, mielőtt bármit alkotott, kezdettől fogva. Öröktől fogva elrendeltettem, az ősidőktől fogva, mielőtt lett volna a föld. Még nem voltak a mélységek, és én már megfogantattam, még nem voltak vizekkel súlyosak a források. Még mielőtt fölmerültek volna a hegyek, a dombok előtt én megszülettem. Még nem alkotta meg a földet és a mezőket, a földkerekség rögének kezdetét. Amikor készítette az egeket, ott voltam. Amikor biztos törvénnyel és árokkal vette körül a mélységeket. Amikor odafönt megerősítette a felhőket, és feltörtek a mélység forrásai.